Nos, minek köszönhetem az újbóli látogatását, Margó? Már ezerszer megmondtam magának, Csete asszony vagyok. Rendben, Csete asszony, akkor térjél a lényegre. Tudni akarok mindent a 12W új tanulójáról. Ki az? Dorogi Zsoltra gondol? Hogy vehettek fel egy efféle embert ebbe az iskolába? Kifejteni, hogy mi az Isten baja van már megint? Ha még egyszer az úr nevét a szájára veszi, én esküszöm! Elég legyen, Margó! Csete asszony! Katinka, maradjon csöndben, hadd intézzem el ezt a dolgot, legyen az bármi is. Halljam, Csete asszony, ezúttal mi böki a mellét? Biztos a térde! Katinka, menjen ki! Ez a Zsolt egy elfajzott, semmire kelő alkoholista! Követelem, hogy azonnal rúgja ki! Semmi okom nincs erre. Átlagos tanuló, átlagos magaviselettel, és nem érkezett rá még panasz. Nincs vele fegyelmi probléma. Ez az egyén rossz hatással van a fiamra! Lezülleszti, itatja, rossz utat írt! Felnőtt emberek, ha nem az iskolában csinálják, nincs nekem beleszólásom. Micsoda egy gyenge ember maga! Hogy lehet így valaki iskolaigazgató? Látja, fura egy világban élünk. Azt észrevettem. Még egy feszületet se láttam sehol ebben az iskolában. Ez egy állami iskola. Fontosabb dolgokra költjük a pénzt, mint hogy kereszteket aggassunk ki. Például dohányzótól az üzemeltetésére. Igen. Hát csak ezen múlik, veszek én feszületeket az iskolának. Ne tegye, mint mondtam, ez egy állami iskola, nem egyházi. Nem fogjuk senkire rátukmálni a maga vallása jelképeit. Ez az utolsó szava! Ez. És ne haragudjon, elég fejfájást okozott nekem már a nyavajáival, mióta beíratta ide a fiát. Ha nincs semmi érdemi mondani valója, akkor távozzon. Fontosabb dolgom is van. Ha érdemi lépést vár tőlem, akkor tessék. Most azonnal kiveszem a fiam ebből a kígyófészekből, innentől magántanuló lesz. Semmi akadálya, a fia is beleegyezett? Nem érdekel, az anyja vagyok. A fia pedig nagykorú, a beleegyezése nélkül maga nem veheti ki az iskolából. Tudja maga, hogy nagyhatalmú kapcsolataim vannak, a megyei érsek személyes jó barátom. Én pedig nagy ívben teszek rá, hogy maga az egyházában kivel haverkodik. Itt semmilyen cimborájának nincsen hatalma, most pedig menjen a dolgára! Hallani fog még rólam maga pokolfajzat. El se hiszed, hogy mennyire örülök, hogy végül meggondoltad magad. Hát te nem fogod elhinni, hogy anyám mire szóltál a fizetése felét. Ez most nem is fontos. A lényeg, hogy egy új vallásba vágunk bele mi ketten. Én tudom, hogy téged az vezére, hogy pénzt szedjünk ki a követőkből, de mi lenne, ha épp az ellenkező lenne a célunk? Hirdessük a szabad gondolkodást, és cserébe nem kellene senkinek fizetnie. Az ateizmussal csak egy gond van, nincs egy jelkép, egy felmagaszott személy vagy Isten, ami mögé felsorakozhatna bárki. Ezért nem is alkottak egy közösséget. De ha egy istenképet vetítünk ki, ugyanúgy ámítjuk a gyenge embereket, csak ezúttal nem a katolikus dogmákkal, hanem a miénkkel. A gyenge ember gyenge marad, ezen nem tudsz változtatni. Épp ez a lényeg, nekik kell valami iránymutatás, és éppen egy olyat kellene nekünk kitalálni, ami olyat kínál, ami eltörli bennük az egyház által beléjük zsarolt rémképet. Mire gondolsz? Te vagy a katolikus, te tudod, miért kell hinni Istenben. Hát, mert ha az első parancsolat szerint nem hiszel benne, pokóra jutsz. Na erről van szó, ezt gondold tovább. Az egyháznak megvannak a maga módszeri a hívei megtartására és a vallás tovább örökítésére. Az embernek a kételkedés lehetőségét se adja meg, mert Isten létében kételkedni halálos bűn. És a gyereket még csecsemőkorában megkeresztelik, aztán el is kezdik beléjük súlykolni a hitüket a legsebezhetőbb korban. Hogy aztán felnőtt korukra még csak eszébe se jusson megkérdőjelezni a vallást, amivel teletöntik az agyukat. Aki ezt kitalálta, az egy pszichológiai zseni. A félelemkeltés erejével tartja a bilincsben a hívők akaratát. Erről van szó. Hogy is kételkedhetne egy gyerek az istenhitben, ha a pokollal fenyegeti az anyja, és állandóan egy keresztre feszített haláltusaját vívó szerencsétlent lát a vallása jelképeként? Miféle vallás képes arra, hogy a szimbólumának választ egy kegyetlen kivégzési módot? Ez ám a pszichológiai terror. Na ugye? Egy vallásost ezért nem fog tudni meggyőzni, hogy a vallás a baromság, mert az agymosás része volt az is, hogy nem merjen kételkedni a vallásában, mert az Istene megbünteti. Az öregeket ezért ne is vegyük célba, ők már menthetetlenek. A fiatalok és a gyerekek, akik még nyitottak a kritikus gondolkodásra, és könnyebben befolyásolhatók, na ők a mi célcsoportunk. Figyelj Zsolti, tudom, hogy te ebből pénzt akarsz csinálni, de én egy fillért sem akarok mástól bezsebelni ezért. Elég látnom, hogy az őrült anyám az összes pénzét az egyházból öli bele. Pedig szükség lesz pénzre, hogyha fenntartható vallást akarunk, és nem egy helyben toporgó szektát. Zsolti, fogd a szögletes pofád! Én mégsem gondolom, hogy pénz kéne a fenntartáshoz. Külön helyszín nem kell a gyűlésekhez, majd itt az iskolában fogod tartani, úgyis első körben az iskolában toborzol. Mi a faszom ez az egyes szám? Figyelj, én segítek a koncepció és a mitológia kialakításában, de tudod, hogy nem vagyok túl népszerű, engem senki nem fog komolyan venni. Hát majd segítek, hogy más legyen az embereknek a rólad alkotott képe. Hogyan? Bízd rám, gyökér! Na és mi legyen a vallás alapja?
A szabad és kritikus gondolkodás, hogy ne csatlakozzanak az olyan vallásokhoz, amik a félelemkeltés erejével toboroznak. Már mondtam, geci buttony, ez nem elég. Kell valami spirituális baromság, valami mitológia, amit közösen követhetnek az emberek. Ez tartja össze majd a közösséget. Mint a szientológia? Nem kell Istent vagy űrlényeket kitalálni, elég, ha valami szentimentális ökörséget kitalálunk. Ilyen életviteli maszlagot, mint mondjuk a buddhistáknál. Na, egy ilyesmit találj ki. Elnézést, asszonyom! Miben segíthetek? A pénztárcája kiesetett a templomban. Ó, nagyon köszönöm, uram, ő igazán tisztességes ember. Kérem, szólítson Walternek. Köszönöm, Walter. És én hogy szólíthatom önt? Hívjon Csete asszonynak. Nos, Csete asszony, meghívhatom egy kávéra? Nézze, Walter, ön igazán jóra való kereszténynek tűnik, de nem fogadom el a meghívást. Értem. Nos, Isten áldja, Csete asszony. Na szevasz, te csicska! Mit akarsz, Döme? Irritál, hogy a Zsoltinak próbálsz benyalni, hogy majd ő megvédjen téged. Attól még ugyanaz maradsz, aki voltál. Egy szakadt kurva, elbaszott fattyja. Hagyd ezt abba! Anyám nem kurva, én pedig nem vagyok fattyú. Igen? Akkor mondd meg, ki a te apád? Valami gond van, dagadék. Ez a csicska nem érdemli meg, hogy párt fogold. Miért olyannal haverkodsz, aki nem érdemli meg? Mert én vettem a fáradtságot, hogy megismerjem. Talán te is ezt tehetnéd. Te értelmes embernek tűnsz. Ha felnyílt a szemed a fajtájával kapcsolatban, tudod, hol találsz minket. Addig is gurulj innen tovább, dagadék, és hagyd békén, Andris, megértetted? Láttátok, valaki feküdt ott a sikátorban. Kit érdekel? Ne legyél már faszparasz, Döme, segítenünk kell neki. Hé, haver, jól vagy? Gondolom valamit. Bocs, haver, de nem értem. Soha többet ne basztassátok Andrist. Hogy mi? Várjunk csak.